Nikola Gruevski közel 10 évig volt a Macedón Köztársaság miniszterelnöke. Ez idő alatt számos ellenzéki politikust és civilt hallgattak le a macedón titkosszolgálatok. 2015-ben választási csalásokkal, zsarolással, korrupcióval és gyilkosság eltussolásával kapcsolatos felvételek is előkerültek. Ezek az ügyek többnyire a Gruevski kormányhoz voltak köthetőek. Gruevski eleinte megúszta, mivel a hozzá hűséges emberek is a bíróságon nem akarták kiadni, csak az útlevelét vették el. 2017-ben Orbán Viktor magánrepülővel utazott ki hozzá, és meghívó levelet adott át neki magyarországi látogatásra, de ezt a bíróság elutasította. Gruevskit végül 2018. októberében ítélték 2 év börtönre a miniszterelnöksége alatt elkövetett korrupciós bűncselekmények miatt. A büntetését azonban nem kezdte meg, Magyarországra menekült, ahol menedékjogot kapott. Gruevski Magyarországra érkezése után nem került tranzitzónába. Orbán Balázs szerint azért, mert 10 éves miniszterelnöksége okán különleges bánásmódot igénylő személy, de a kritériumok egyikének sem felelt meg. Az albán rendőrség szerint Gruevski egy magyar diplomata autóban hagyta el az országot, később a montenegrói szerb határt pedig egy olyan autóban lépte át, amelyben ott ült Félegyháza Csaba konzul és Császár József első beosztott. A szerb-magyar határra november 12-én hajnali 5 órakor érkezett, ahol már a magyar állam által neki kiállított egyszeri utazásra jogosító okmányát használta. Macedónia nemzetközi körözést adott ki Gruevski ellen, és a kiadatását kérte Magyarországtól, a mai napig folynak a tárgyalások. A menedékjogot mindenesetre megkapta 2018. novemberében. Gruevski azóta szabadon sétál Budapesten, több alkalommal is lefotózták már a fővárosban, a 2019-es önkormányzati választásokon az 5. kerületi választói névjegyzékben szerepelt egy Nikola Gruevski nevű választó, akinek a kora is megegyezik a volt macedón miniszterelnökével. 100%-os bizonyíték nem volt arra, hogy a két személy ugyanaz lenne, de több mint gyanúsak az egyezések. Amennyiben a volt miniszterelnökről van szó, akkor Gruevski egy lakcím nélküli 5. kerületi lakcímkártya birtokában szavazhatott is a kerületben.